Kicsit az időjárási viszonyokhoz csatlakozva, és nyilván az AÖP-hez csatlakozva is, ugye nagyon sokat foglalkozunk egyéb anyagokkal, biostimulátorokkal, humusavakkal. Erről szerintem a leghitelesebben dr. Zalai Mihály tud beszélni nekünk. Köszönöm szépen a meghívást, illetve a lehetőséget. És hát valóban olyan anyagokról lesz szó, amelyek az utóbbi időben talán népszerűbbek lettek. Ez részben köszönhető az AÖP-nek is, de én azt szeretném most alátámasztani, hogy ne csak az AÖP-nek dolgozzunk, bár ugye mindenki a pénztárcájának dolgozik, hanem egy picit a szakmának is. Tehát próbálom elhelyezni ezeket az anyagokat, hogy miért jók a növények a gazda számára. Hát tényleg az egyik érv az AÖP, viszont a másik az, hogy a növénytáplálásnak nagyon sok útja ismert, és úgymond a hagyományossá vált műtrágyázás, egy picit arrébb mozdulok, mert a tarkunkba kiabál a hangszóró, tehát a növénytáplálásnak egy ilyen hagyományos útja lett a műtrágya használat, amivel alapvetően nincs gond, viszont ezt, hogyha egyoldalúan végezzük, akkor nem biztos, hogy hosszú távon a talajainknak az állapotát, erejét fent tudjuk tartani. A másik része a dolognak, hogy ugye egy tankönyvből vettem ezt az ábrát, a másik része a dolognak, hogyha a növénytáplálást mi műtrágyákra, szervetlen formára alapozzuk, akkor annak a beépítéséhez a növénynek sokkal több energiára lesz szüksége, mint hogyha ezt valamilyen szerves formában tudnánk megtenni. Nem akarok visszakanyarodni a szerves trágyázásnak annak a módjához, ahol hagyományosan istálló trágyát használtunk, hogy ez egy messzebb kitekintés lenne, hiszen nincs annyi állatállomány, ami ezt lehetővé tenné, viszont vannak egyéb alternatív módszerek. És hát többek között ezeknek az alternatíváknak egy része az aminosav, illetve később majd a huminsavról is ejtek pár szót, az aminosavaknak a használata, amelyek viszonylag nagy molekulák, de még nem olyan nagyok, hogy a növény ne tudná őket egyben felvenni, tehát akár lombon keresztül is fel tudnak szívódni, és a növénybe kerülve vagy egyből beépülnek, mint kis legókockák, a növénynek a különböző részeibe, enzimeibe például, vagy részben lebomlanak, esetleg nagyobb mértékben is le tudnak bomlani, de az biztos, hogy nem elemi állapotig bomlanak le. Innentől kezdve a növénynek egy nagyobb legóból kell a végén azt a várat felépítenie, amit egyébként pici kis darabkából tenne meg. A növénybe gyökéren és levélen is keresztül be tud jutni, és nagyon nagy előnye, hogy mint egy ágas-bogas molekula a kisebb anyagokat, elemeket, legfőképpen tápanyagokat magához tudja kötni gyenge kötéssel, tehát úgymond egy szállítóként és egy transzporterként is tud szolgálni. És hát a hatását azt rengeteg módon ki tudja fejteni. Itt egy gyakorlati példát mutatnék, több fényképet igyekeztem betenni. A kísérletben egy néhány évvel ezelőtti, a képernyőn nem fog látszódni a piros pötty, egy néhány évvel ezelőtti kondicionálós vizsgálatnak a képe látszódik. Az a halványsáv, az a kezeletlen kontroll, és mellette pedig a növénykondicionáló által jobb kondiban, erősebb kondiban tartott szóját lehet megfigyelni. Ez ugye számmal látható különbség, de megnyugtatok mindenkit, hogy ez a későbbiekben termésmennyiségben is egyértelműen megmutatkozott. Tehát a növénynek egyébként egy jó tápanyagellátottságú táblában, mert ez a kísérlet olyan helyen került beállításra, egy jó tápanyagellátottságú táblában is szüksége lehet többlet tápanyagra a vegetáció során, legfőképpen akkor, hogyha egy másik korlátozó tényező, a víz, az nem áll olyan mértékben rendelkezésére. A továbbiakban aminosavon belül két készítményre szeretném leszűkíteni a mondani valót. Hát ez annak is oka, hogy én ilyen tápanyagos jellegű kutatófejlesztő magánvállalkozásnak is tagja vagyok, és itt ezeket a készítményeket optimalizáltuk különböző termesztési rendszerekbe. Így erről tudok a legtöbb információt adni, illetve hát eladó is a termék természetesen, és a kollégák szorgalmasan tettek is prospektust mindenkinek
a kis szövet táskájába. Az egyik ilyen készítmény egy Rokolan névre hallgat. Látjuk, hogy nagyon sokféle aminosavat bele sikerült zsúfolni ebbe a termékbe. Ennek az a legfőbb oka, hogy ez egy szerves eredetű, organikus eredetű termék, nem pedig úgymond vegyipari melléktermékként kerül ki a polcokra. Ezért, mivel nagyon sok aminosav van benne, ezért ezeknek az anyagoknak a hasznosulása nagyon gyors lesz. Aminosavas termékből igen sok van a piacon, összaminosav tartalmat legtöbbször megadnak, viszont ilyen mértékű úgynevezett aminogrammot nem. Ennek az az oka, hogy általában nem túl divers. Az aminosavak részben le tudnak bomlani, és a növények ügyesen tudnak belőlük más aminosavakat gyártani, tehát nem annyira a minimum elv érvényesül, mint egy tápanyagnál, amit ugye nem tud a növény sem átalakítani, de azért a pillanatnyi minimum az mindig meghatározza ennek a hasznosulását, tehát fontos az, hogy mindegyik megfelelő mértékben rendelkezésre álljon. Szintén néhány példa, az aminosavaknak, mint mondtam, tápanyag utánpótló szerepük is van, illetve élettani szempontból nagyon nagy előnyük, hogy a gyökeresedést azt fokozzák, és itt egy fiatal kalászos látszódik, illetve cikkleveles, első leveles állapotban. Kezelt, kezeletlen párok vannak egymás mellett. Praktikusan, ahol a gyökeresedés nagyobb, ott az egyéb talajban lévő tápanyagoknak a felszívódása is sokkal energikusabb, sokkal erőteljesebb lesz. Ugyanez az állomány, hát itt most figyelmesnek kell lenni, mert megcseréltük a kettőnek a pozícióját egy tavaszi vegetációban. Az előny szintén látható, így természetesen ez végigkíséri majd a vegetációt, és terméseredményben is többletet lehet elérni az ilyen termékekkel. Egy kísérleti jegyzőkönyvből kivett anyag, itt kukoricáról van szó, talán nem elég nagy betűvel tüntettem fel, de körülbelül 2 tonna per hektáros terméstöbbletet lehetett elérni egy ilyen rendszerrel, ami azért még a elég szerény mostani terményárak mellett is azért kifejezetten jónak mondható. A másik dolog, ami itt a kezelések esetében mindig előtérbe kerül, hogy a növény ugye azért tipikusan talajon keresztül megkapja a tápanyagot, a Rokolan esetében is ez talajon keresztül történik, viszont a lombon keresztüli táplálást azt még mindig nem fog működni, azt hogyan lehet elkezdeni, és itt sokan abban a hibába esnek, hogy a túl pici növényt még nem akarják lombon keresztül felszívódó növénykondicionálókkal kezelni, mert úgyis kicsi a felülete, és a készítmény zöme az a talajra fog jutni. Igazuk van, logikus, hiszen ami a növényt elkerüli permetlétcsepp, az nem jut a növényre, viszont hogyha túl sokáig várok, hogy magától megerősödjön a növény és legyen nagyobb felülete, akkor rengeteg kárt fog addig szenvedni, és ha például egy kukoricának veszek egy kb. 150 napos vegetációját, és abból 2 hetet elszalasztok, az az összidőnek kb. Az 1/10, és ez terméspotenciálban is kb. 10% kiesést fog eredményezni. Tehát arra buzdítok mindenkit, hogy ha a növény szenved, akkor adjuk oda neki azt a hiányzó anyagot, amire szüksége van. Értelemszerűen, hogyha jó állapotban van, akkor erre nem lesz szüksége majd a növénynek. Szintén néhány kísérleti eredmény műtrágyás vegetációkkal összehasonlítva, alacsonyabb technológia bekerülési költség mellett kisebb terméstöbblet mutatkozott, ugye hát a kontrollhoz képest nagy, de úgymond az üzemi kontrollhoz képest kisebb terméstöbblet mutatkozott, illetve ugyanez egy napraforgós vizsgálati sorban szintén kifejezetten mérhető volt, hogy itt a kontrollhoz képest mind a 2 technológia sokkal nagyobb többletet adott, viszont a üzemi, a műtrágyáshoz képest is többlet jelentkezett. A drónokról már esett szó, illetve arról is, hogy a növénykondicionálók kijuttatása az
kevésbé szigorúbb szabályok alá esik, mint a drónos növényvédelem. Éppen ezért úgymond kapcsolt tevékenységként, hiszen mi drónos fejlesztésekkel is foglalkozunk, több permetezés segítő berendezést is fejlesztettünk, illetve drónos graduális vagy akár posztgraduális képzéseket is irányítunk. Tehát ehhez kapcsolódva kialakítottuk egy olyan tápanyaggazdálkodási rendszert, amiben ezeknek a növénykondicionálóknak kifejezetten jó helye van, és jó eredményt lehet velük elérni. Ugye a működési elv itt is az, hogy a növény a talajon keresztül kapja meg a számára rendelkezésre álló tápanyagot, illetve, hogyha ezt szerves formában, például aminosav formájában tesszük meg, akkor nem csak a növényt fogjuk táplálni, hanem a talajt is. Tehát a rizoszféra sokkal gazdagabb lesz, sokkal diverzebb lesz, ami pedig a tápanyagok feltáródásában, felszívódásában is nagyon nagy előnyt fog jelenteni számunkra. Na de ez nem is tartozik a drónozáshoz, hanem inkább ezeknek a nyilaknak a hozzám közelebb eső fele lesz itt fontos, ugyanis a talajon kezdett tápanyag utánpótlást idővel egyébként is áthelyezzük a növénynek a lombozatára, és ehhez a drónok, mint kijuttató eszközök kifejezetten alkalmasak lehetnek, mert magasabb állományban, sűrűbb állományban is a kezelés hatékony lesz, és az így alkalmazott kezelések kísérleteink alapján ugyanolyan hatékonyságúak, mint hogyha egy földi eszközzel juttatnánk ki, tehát itt maga a drón, mint kijuttató eszköz tudja hozni azt a potenciált, amit elvárunk tőle. Ehhez kapcsolódik egy második termék, amelyik már növénykondicionáló, lombon keresztül ható növénykondicionáló. Itt a jobb oldalon az aminosav összetétel hasonló, emellett huminsavat, mikroelemeket, illetve szerves formában makroelemeket is tartalmaz, tehát egy komplexebb dolog, ez inkább a lombon keresztül javasolt kijuttatásra. Ugye gyökéren keresztül vagy talajba huminsavat juttatni teljesen fölösleges, mert az úgyis ott van. A mikroelemekben lehetne relatív hiány a talajban, de ez azért elég ritka. Pontosan lehetne abszolút hiány a talajban, de ez ritka. Inkább relatív hiány, felszívódási gátlódás szokott megtörténni, éppen ezért ezeket az anyagokat lombon keresztül juttatjuk ki egyéb készítmények esetében is. És hát a makroelem tartalom sem döntő, de azért mégis jelen van a termékben, ez gyors hasznosulása következtében segítségünkre lesz. Összefoglalva, hogy lehet ilyen termékeket felhasználni, az egyik alapvető pillér, menjünk időben, az egyik alapvető pillér az, hogy az aminosavakat talajba juttatjuk ki. Ennek nincs különösebb extra gépigénye, tehát kipermetezhetjük szabad felületre, és egy magágy előkészítéssel, vagy bármilyen talajműveléssel talajba lehet juttatni ezeket a készítményeket. Szerves anyag, de nem élő anyag. Nem igényel akkora körültekintést az alkalmazása, mint egy baktériumtrágyának az alkalmazása. De ha baktériumtrágyával együtt használjuk, például az itt feltüntetett mikrobionnal, akkor a baktériumoknak az életben maradási esélyét tudjuk növelni, és ezáltal magának a baktériumtrágyának a hasznosulása is tovább fog javulni. És hát a harmadik pillér, hogyha ezt valamilyen lombon keresztülható készítménnyel kombináljuk, ez szintén működőképes, ugye az AOP esetében ez különösen előnyös, vagy hát különösen támogatott technológia. Időzítésben volt szó egyszer egy magágy előkészítés előtti körüli kijuttatásról. Ez a vizsgálataink alapján a legmegfelelőbb a technológia alkalmazására, de hogyha a talajéletnek egy általános javítása és cél, akkor akár lehet alapművelés előtt egy kisebb dózist alkalmazni, majd vetés előtt vagy ültetés előtt egy nagyobb dózist, valamint a vegetáció során szintén, hogyha talajban dolgozzuk, mint egy sorközműveléssel, akkor működik ez a technológia. Visszatérve egy picit a drónos kijuttatáshoz, ugye itt bár engedélyezett növényvédőszer nem sok van, ugye hallottuk, hogy egyetlen egy,
és ez a szántóföldi kultúrákat nem is érinti. Ennek ellenére mindig kritikus kérdés, hogy a drónnál alkalmazott kis lémennyiség és az azzal párosuló nagy koncentráció az milyen keverhetőségi problémákat fog eredményezni. Mert nem egy, hanem 2, 3, 4 sok növényvédőszert szeretnénk egy tankeverékbe kijuttatni, néha indokoltan, néha indokolatlanul. A szerves jellegű növénykondicionálóknál tipikusan ilyen kémiai probléma, keverhetőségi probléma nincs. A fizikai keverhetőségi problémákat pedig maga a permetli előkészítés fogja kiküszöbölni. Tehát, hogyha ez megfelelő minőségű, és nem valaki kannában lötyköli ezt, hanem tényleg szán rá annyi figyelmet, hogy ezt megfelelően előkészíti, akkor ez szintén nem lesz probléma. Tehát ez is egy nagyon fontos eleme a technológiának, hogy beilleszthető akár egy ilyen új, modern kijuttatásba is. És hát megköszönöm a figyelmet, mint említettem, a táskákban elegendő információ áll rendelkezésre, illetve hát házigazdánk is kereshető lesz ezekkel az anyagokkal, termékekkel kapcsolatban. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen!